Tisztelt hallgatóság, itt a kivetített képeken lesz a hangsúly, mert egy vizuális előadásról lesz szó, nem annyira tudományos előadás, mint inkább a hungarikumoknak egy új szempontú megközelítéséről lesz szó. Rákóczi Ferenc szavaival szerepel itt az első dia, ami már egy ideje ki van vetítve, ami már abban az időszakban is, amikor ő ezt papírra vetette, szinte olyan szavak mind, ami mai napig is meg kell, hogy állják a helyüket a fejedelemtől. Azonban ez az előadás nem az lesz, hogy most elkezdem felsorolni a hungarikumokat, hogy mik a hungarikumok és miért azok a hungarikumok, és hogy nehogy az a vád érjen, hogy egy magyarkodásról van itt szó, hiszen ugye egyik híres magyar költőnk azt mondta, hogy ja, aki nagyon magyarkodik, az nem nagyon magyar. Rá önökre bízom, hogy megtudják, hogy ki volt ez a híres költő. A teljes címe az előadásnak, tehát nemzeti identitás erőssége és jelentősége a felsőoktatásban. Két részből áll. Először is, főleg a fiatalabb generációknak rá akarom irányítani a figyelmét arra, hogy miért fontos az, hogy a hungarikumok egyáltalán ismerjük, a nemzeti értékeket ismerjük. Tehát mi a jelentősége, erőssége a nemzeti identitásnak? Az nemzeti identitás, ami gyakorlatilag a hazaszeretet alapja, egy helyhez kötődő érzelmi, motivációs kötődés, ami egy helyhez, földrajzi helyhez kötődik. Hogy miért érdekes ez, és miért elengedhetetlen lenne az, hogy a nemzeti értékeinket ismerjék? Hiszen ha nem ismerik, nem lesznek kreatívak. És talán az a szó, hogy ha ismerem, és az a hozzájárul ahhoz, hogy kreatívabb legyek, az talán elegendő lesz ennek a fiatal generációnak, hogy érdeklődjön a téma iránt. A másik pedig a felsőoktatási dolog. A Corvinus Egyetemen mai napig is ugye több minden szemeszterben egy-egy kurzust tartok a hungarikumok és örökségtervezés címmel. És ettől az évtől pedig kezdve, vagy jövő évtől pedig kezdve már az NK-n is lesznek ilyen kurzusok. Néhány példát mondanék, hogy hogyan áll jelenleg a magyar felsőoktatás krémjének a 430-450 felvételi ponttal bekerült fiatalokról van szó. Itt 67 fiatal, ezek ilyen zárt helyi felmérőket iratok velük néha, hogy legyen valami képem, hogy egyáltalán milyen tájékozottak a magyar értékeket tekintve. És itt Tokaj és Pannonhalmának a helyét kellene bejelölni egy vaktérképen, és az átlag, ugye, Tokajt azt átlagosan 40 kilométeres távolságvesztéssel tudta bejelölni, Pannonhalmát pedig már 70 kilométer, ami Balaton Füred is belefér Pannonhalmának az elhelyezésére. Arra a kérdésre, hogy Göcsej vagy Ormánság, mint jellegzetes magyar néprajzi tájak, hol található, körülbelül 0-1% közötti a találati arány. 67 hallgatóról van szó, a Corvinusról, szerencsére nem az NK-ról, és én nagyon remélem, hogy az NK-n ez nem fordulhatna elő az NK hallgatói közül, és azért elég szép, magas pontszámmal bejutott hallgatókról van szó. Ha pedig olyat is elkövettem ellenük, hogy lejátszottam egy-két zeneszámot, így YouTube-ról kép nélkül, hogy hát ha felismerik, vagy a dallamról, hogy ez mi, vagy a zeneszerzőjét. Jelenthetem, hogy senki nem ismert fel semmit. Míg a dallamról voltak elvétve találgatások, hogy most akkor ez a Csárdás királynőből van, vagy esetleg valamilyen, tehát volt, hogy felismertek valamit, de a zeneszerzőt senki. Ezeknél a számoknál, tessék jól megnézni, ezeknél a zenedaraboknál, ami jellegzetes, magyaros, vagy ha úgy tetszik, magyar nemzeti értéknek tekinthető zeneszámok, senki nem tudott felismerni semmit, így hallás után. Önök ugye tudják, a zeneszerzőknek ide tettem a képét, és hát megmondanám, hogy ugye ezek között van egy, kettő, három külföldi is, egy olasz, egy német és egy francia, és ez a német nem egyenlő Engels Frigyessel. Remélem mindenki tudja, és itt nem okoznának csalódást. Tovább menjünk a mintákkal, ha megkérdezzük a magyar nyelvterület leghíresebb és legszebb Mátyás szobor kompozícióját, hol található a hallgatóktól, mindössze 3%-uk tudta megnevezni a várost. A világ
leghíresebb, művészetileg legértékesebb festmény trilógiája, ami most már Magyarországon van, megtekinthető. Azt, hogy melyik múzeumban található, ugye ebben a 67 gyerek közül egy se volt debreceni ezek szerint, de nem tudta senki megnevezni. Általában Nemzeti Galériát mondták, mert hát ott látták valamikor kiállítva ezt a három képet. Aztán betettem ilyen képeket is, ami 20. századnak a leghíresebb magyar előadó művészeit tartalmazza, és itt csak azt a százalékot írtam fel, hogy kik nem ismerik föl ezeket, mennyien, ha itt csak 30 hallgató volt jelen ezeket az embereket. Hát Hofi Gézát azért elég szépen fölismerték, de a magyar film legnagyobb csillagait, ugye Jávor Pát vagy Karádi Katalint elég szomorú arányban nem ismerték föl. Vagy híres festményeket tettem be, hogy hányan nem ismerik föl, és hát elég sokan, különösen a történelmi témájú festményekre nem voltak vevők. És a vége az volt, hogy én meghívtam ennek a világhírű magyar sportolónak a fiát, aki ápolja az édesapja emlékét. És szegény Laci azt kérdezte a hallgatóktól, hogy mikor odaállt a 24 hallgató elé, hogy ez tavaly április 4-én volt, hogy ki hallott már az édesapámról? Mert ők tudták persze a nevét, és ugye senki nem emelte fel a kezét. És akkor erre már csak a Hamletnek a végszavát tudom mondani. And the rest is silence. Tehát nagyon-nagyon elkeserítő, hogyha a fiatalságnak a krémje, akiknek a legokosabbnak kellene, legfogékonyabbnak kellene lenni, ennyire alulinformált a magyar nemzeti értékek terén. Most, akinek van kedve, végigszaladunk egy tíz pontos teszten, akinek nincs kedve, az jegyezze meg, tíz választ még meg lehet jegyezni, hogy önöknek, akik itt ülnek a teremben, nem fogom visszakérdezni, de ha kíváncsi valaki, próbálja meg, 1-től 10-ig, milyen erős a helyhez kötődő magyar nemzeti identitása. Különböző dolgokat kérdezek, és ugye a hallgatóktól majd megkértem, annak idején, amikor ezt csináltam, hogy hát okos telefon nélkül csináljuk a dolgokat, ha lehet. Itt ugye egy településnek a nevét kellene beírni, amit illene fölismerni az ő híres váráról. A kettes, ugye ezt már meg is villantottam, talán a város nevét nem mondtam ki. Ezt kell kérni, hogy hol található ez a bizonyos szoborkompozíció. Hármas, újra ez is volt ugye a hallgatóknál, itt is most akkor megkérdezném, azt már tudjuk, hogy Debrecen, de itt a múzeum neve kellene. Igen. Ne csaljunk. Itt van Madarász Viktornak a világ képzőművészetében az egyik leghíresebb festmény, a fényárnyéknak a kompozíciója, ahogy a siratásnak a hangulatát visszaadja a sötétnek és a fehérnek a fantasztikus kompozíciójával. Ezt nagyon értékelték 1861-ben Párizsban, tehát a világ legjobb festményei közé került. Ugye azt tudjuk, hogy az egyik, a jegyese, a kivégzettnek, az Garai Mária, és arra lennék kíváncsi, hogy ki az édesanyja. Igen, ne segítsünk akkor. Így nem lesz hiteles a felvétel. És egy gyönyörű, a Pannon vidéknek az egyik legszebb költészetben megjelenő sora, amikor ez a költő az egyik dunántúli helyről a másik dunántúli helyre költözött, és egy gyönyörű verset írt az útjáról, amikor elköltözött. Ide a költő neve kellene. Tehát gyakorlatilag a Sághegy, a Kisalföldről költözött a Balaton déli partjára, egész pontosan Niklára. És ugye útközben írta ezt a verset. Nagyon sokat hallunk az István a király rokopera címén, ugye a két főszereplő István király és Koppány vezérnek az szembenállásáról, és minden fiatal ezért ismeri is Koppány vezért, és azt is tudjuk, hogy ő is várományosa volt a magyar fejedelmi trónnak István mellett. Ugye az István tudjuk, hogy Solt, Taksony, Géza fia István, a sorrendet, az öröklést, hát nyilván ő a Solt vagy Zsolt, a legfiatalabb Árpádfinak a leszármazottja volt, de vajon Koppány vezér melyik Árpádfinak a leszármazottja volt? Ilyenkor szoktam ajánlani aztán a hallgatóknak, hogy olvassák el Kós Károlynak az Országépítő című könyvét, ami István király életének egy nagyon hiteles és regényes leírását adja. Szóval Arany János a nőkről is ugye magas véleménnyel volt, és meg egy gyönyörű balladát szentelt
az egyik nőnek, aki elkísérte a férjét a csatába, a galambócra. Azt mondja, hová, édes férjem? Megyek a csatába. Galambócon vár a török, ne várjon hiába. És utána ott úgy alakultak a dolgok, hogy Zsigmond király életét is ez a nő mentette meg, és ezt Arany János gyönyörű balladában megörökítette. És az hölgynek a neve volna az érdekes, hogy vajon beugrik-e. Egyébként történelmi személyiség, ott olvastam is róla ilyen tanulmányt. Nyolcas, ugye gyönyörű sorokat írt Radnóti Miklós, szóval ki gépen száll fölében annak térképet áll, és nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Le is fényképeztük, ugye, itt van egy fényképen, a Velencei tó környéke, és akkor kérdezem, hogy hol lakott Vörös Marti Mihály. Ide egy település nevét kellene írni szintén, és vajon, csak úgy közbevetőlegesen kérdem a tisztelt hallgatóságot, hogy elgondolkozott-e már valaki valaha azon, hogy a Velencei tót miért hívják Velencei tónak, és miért van ott egy Velence nevű község? Jankovics Ferenc gondolatait interpretálom, amikor elmondok ezzel kapcsolatban egy anekdotát. Ugye 1476-ban Mátyás királynak, a nápolyi király odaadta a megesett lányának a kezét, Beatrixot, aki egy gyönyörű nő volt, és ugye a törökök tudomást szereztek, hogy Nápolyból, Velencén keresztül a magyar királyhoz tart a jegyeset, nyilván el akarták fogni, és a horvát hegyekben több csapdát is állítottak, és a velenceieknek az ügyessége volt az, hogy valahogy átcsúsztatták Beatrix olasz kíséretét ezeken a török csapdákon, és megérkeztek Székesfehérvárra. Mátyás olyan nagy lelkű volt, hogy mielőtt feleségül vette Budán Beatrixot, Székesfehérváron magyar királynővé koronáztatta. Ez jogosította fel később Beatrixot, ugye, hogy ő akart volna uralkodni Magyarországon, miután megmérgezték Mátyást az ő valószínűleg közleműködésével. Na most a koronázáskor, és csak utána lett királyné Budán, amikor megtörtént az esküvő. A koronázáskor, és utána elindult a menet karácsony előtt két nappal Budára, szikrázó szép téli nap volt, és megálltak egy befagyott tó mellett, egy kis sáros kis falu határában a királyi menet. És a király közelében, Mátyás közelében verték a mellőket a velenceiek, hogy nélkülünk ez a koronázás nem jöhetett volna létre. Mi érdemünk ez? És ugye már Mátyásnak is elege volt ebből a nagyképű velencei hangoskodásból. És amikor a velenceiek meglátták a velencei tovat, szikrázott a nap, nagy légcsapok csüngtek a fákról, el voltak ájulva és dicsértek, hogy de gyönyörű, hát ilyet még nem láttak, ez csodálatos, csodálatos. És akkor Mátyás király incselkedve megkérdezte tőlük, hogy szebbé, mint a velencei lagúnák? Azt mondták, persze, sokkal szebb, sokkal szebb. Azt mondta erre Mátyás a magyar kíséretének, hogy hogy hívják ezt a tavat, és hogy hívják ezt a falut? Azt mondják neki, Sártó és Sárfalu felség. No, azt mondja Mátyás, mától fogva jegyezzük föl, a tó neve Velencei tó, a falu Velence. És ezen az olasz kíséret, nápolyi és egyéb tagjai elmosolyodtak és elnevették magukat, a velenceiek pedig felsülve oldalogtak távolabb. Hogy 9. kép, ugye a magyar szecesszió egyik remek műve az Alföldön, ide is ugye egy épületnek a nevét kellene írni az Alföld közepéről, és végül helyezzük már el Tokajt 10 lehetőség közül, a 10 nyíl közül, mégis melyik az, amelyik Tokajra mutat, Tokaj, amely földrajzi név egyedül a magyar himnuszban megjelenik. Mert hallok 6-os, 7-es, 4-es, 5-ös. Jó. Ilyenkor mondanák, hogy meleg, forró, hideg. Na nézzük a megoldást. Nézzük. Sárospatak, Kolozsvár, Déri Múzeum, Debrecen, Szilágyi Erzsébet, Berzsenyi Dániel, Tarhos, Árpád fia, Rozgonyi Cicelle vagy Szentgyörgyi Cicelle, Kápolnásnyék, Kecskeméti Cifrapalota és az 5. nyíl mutatott Tokajra. Valahogy most a fiatalok figyelmét akarnám felhívni, hogy miért érdemes. Látom, hogy a korvinuszosok nem nagyon tudták ezeket a dolgokat. Hát ugyanúgy, ahogy én is elfelejtettem, amit bemagoltam az érettségére, matema, koszinusz, színusz, tételek, nem tudnám levezetni. És ők is valahogy így vannak, csak sajnos a magyar irodalommal, a magyar történelemmel, a magyar földrajzzal vannak így.
Azt mondom nekik, hogy ha ők tudnák a magyar irodalmat, a magyar történelmet, a magyar földrajzot egy kicsit jobban, és nem csak bemagolják az érettségére, és majd elfelejtik egy év múlva, vagy néhány hét múlva, akkor azt mondanám nekik, hogy bizony, ha ezt nem tudod, nem leszel kreatív. Ha pedig nem leszel kreatív, nem boldogulsz az életben. Neurobiológiai alapjait keressük már meg a hungarikumoknak. Ezt látjuk úton útfélen. Valami történt az elmúlt években. Eddig egy művelt embernek a tudása elfért egy könyvtárban. Egy könyvtárszobában pár száz kötet elolvasta, művelt embernek számított. Manapság a világ összes tudása elfér a zsebünkben, a kezünkben, a mobiltelefonban. Ez ugye átrendezi a tudást, eznek biztos, hogy valami komoly következménye kell, hogy legyen. Van erről egy anekdota, amikor a Wikipédia, a Facebook és a Google vitatkoznak, hogy melyikük az értékesebb, melyik tud többet, melyik mire jó. És a vitát azzal zárja le az internet, hogy hát ti nélkülem nem értek semmit, hát nem vagytok. És akkor megszólal egy hang, halkan a háttérben, hogy valóban? Ugye ez áramszolgáltatóról van szó. Utána hülyék vagyunk, ha nincs áram? Most akkor más tollával kell érkeskednem innen. Jelenleg a világ egyik legjobb agykutatója, Magyarország leghíresebb agykutatója, Frany Tamás előadásán hallottam a következőket, és jegyzeteltem erősen. Szóval az agykéreg tárolókapacitás, az agykéreg, tehát a tudatunk, a tudatos agynak, 100 milliárdszor 20 ezer. Az egy kicsit nagy szám, 100 milliárdszor 20 ezer. El se tudjuk képzelni, hogy ez milyen nagy szám. Tüskegyöngy idegsejt összekapcsolódás jelenti a tárolókapacitását. Itt mutatok egy hámsejtet és egy idegsejtet. Óriási különbség van köztük. Na most az idegsejteknek van tüskegyöngy kapcsolódása, ha ezek összekapcsolódnak, akkor egy bioelektromos kisülés történik az agyba, ami emlékképet jelent, memória egységet. Ezt úgy hívjuk, hogy szinapszis, tehát nem szinopszis, ami ugye a könyveknek a kivonata, hanem szinapszis. Ez egy memória egység. És a Frany Tamásnak a kutatócsoportja, agybiológus, ők azt kutatják, hogy hogy dolgoznak ezen, hogy van az, hogy amikor megyünk az utcán, egy nap millió-millió inger ér, amit látunk, hallunk, szaglunk, tapintunk, de főleg látunk. Megy előttünk egy autó, látom a rendszámát, lehet, hogy egy másodperc múlva, még két másodperc múlva emlékszek rá, és utána 10 másodperc múlva nem emlékszem, hogy annak meg ennek az autónak mi volt a rendszáma. Tehát szelektív a memóriánk, mindent, amit látunk, nem fogunk megjegyezni, de mindenkinek az életében van olyan, hogy 5 évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt, 30 évvel ezelőtt, 50 évvel ezelőtt valamire emlékszik, amit nem látott tovább, mint tegnap az autónak a rendszámát, és mégis emlékszik rá. Miért ilyen szelektív, és mitől emlékszik? Ezt kutatja a Frany Tamásnak a csoportja. Mitől emlékszik arra, amire emlékszik 4 éves korából, 10 éves korából? Nagyon sokat elfelejt, mert hiszen megbolondulna az ember, ha mindent észbe kéne tartani, amit valaha látott, hallott. Nagyon sokat, de sok dologra viszont emlékszik, és azt kutatják, hogy miért emlékszik. A jelátvétel erőssége ugye minimum egyszer ez a tüskegyöngy kapcsolat, amit akkor történik, amikor elolvasom az előttem haladó autó rendszámát, majd, ha az nem éppen a feleségem kocsija és egy férfival van benne, akkor el is felejtem azonnal. Ahogy utána egy pár másodperccel. De más esetekben viszont nem csak néhány tüskegyöngy kapcsolat jön létre, hanem 10 millió. Azt soha nem fogom elfelejteni többet. Ami egyszer láttam, hallottam, olvastam. Ez a bioelektromos kisülés erőssége valahogy úgy működik, mint régen a fotó, hogy sok fényt kap, akkor a film az kifehéredik. Kevés fényt kap, sötét marad a film. A memória építőkőhöz, a szinapszisokhoz, ahhoz, hogy egy szinapszis létrejöjjön, legalább 10 millió tüskegyöngy idegsejt kapcsolat szükséges, ha ez megtörténjen. Mire jó ez a szinapszis? Kérem szépen, a szinapszis a gondolkodásnak az építőköve. Azzal tudok gondolkodni, ami a fejemben van. Nem a mobiltelefonommal fogok gondolkodni, ő már csak egy segédeszköz, egy mankó. Ami az agykéregben van, a tudatos agykéreg, azzal tudok gondolkodni. Ő tehát a szinapszis, a kreativitás építőköve. Akinek gondoljuk arra, hogy egy legókocka egy szinapszis.
akinek kevés szinapszis van az agykérgében, tehát a tudatos tudatában, az egyszerű, primitív dolgokat tud a legóból építeni. Akinek sok van, az bármit tud építeni a legóból, fantáziájára van bízva, kreatív lesz. Hát az a cél, hogy minél több szinapszis legyen az agyunkban, megvan hozzá a kapacitása az agykéregnek. Azonban azt mondtam, hogy amit látunk, látom azt, hogy milyen színű, hány kocka van, aztán pár másodperc majd elfelejtem. Amit látunk, ugye, az a gátlósejtek gondoskodnak arról, hogy kiessen gyorsan az a szinapszis kevés tüske ideggyöngy kapcsolatot hozzon létre az idegsejtben. A gátlósejtek. De a gátlósejteket valami irányítja. Amikor a gátlósejteket valami elengedi, akkor egyszerre az, amit éppen akkor érzékelek, látok, hallok, olvasok, az örökre megmarad, vagy évekre megmarad a tudatomban. Ezek pedig az úgynevezett pacemaker sejtek, amiből körülbelül 100 000 van, és az agykéreg alatt helyezkednek el, vagyis a tudat alattiban. Én nem tudom befolyásolni, hogy a pacemaker mit dönt. Pacemaker ugye az a szinkronizál, mint ugye a szívről is tudjuk, szinkronizálja a dolgokat. Szinkronizálja azt, hogy a gátlósejtek mikor adnak szabad utat a bioelektromos kisülésnek az agyba, az érzékeléssel. Kérem szépen, a pacemaker szinkronizál, de miután a pacemaker sejtek a tudat alattiban vannak, én nem tudom befolyásolni, hogy ő mit fog megjegyezni, vagy én mit fogok megjegyezni ő általuk. Mi lesz az, amire a pacemaker azt mondja, hogy na most elengedem a gátlósejteket, most 10 millió bioelektromos kisülés történhet az agyba, és egy szinapszis létre fog jönni. És ezt kutatják a Frány Tamásék, hogy mi motiválja, mi mozgatja a pacemaker sejteket. Ebből csak 100 000 van egy embernek az agyába átlagosan, a tudat alatt, a kéreg alatt. És akkor ők rájöttek a kutatásai során, hogy elsősorban ugye a motiváció, amit gyakorlatilag egy ösztönös veleszületett valami, hogy valakit valamiért érdekel már gyerekkora óta, van egy motiváció, és azzal kapcsolatos infókat mind meg fogja jegyezni. A másik, hogy az érzelemgazdagság, ez a legfontosabb dolog, mert a motiváció az egy kvázi örökletesen determinált, ez van, az érzelemgazdagságot lehet fejleszteni a gyerekben. A következő, és itt a piros nyíl, a kultúra, tradíció, identitás, vagyis hazaszeretet, a helyhez kötődő érzelmi identitás. És ez az, amiért nem szabad a színusz-koszínusz tétellel egy kalap alá venni a magyar történelmet, és irodalmat, és földrajzot az iskolában. És a végén még arra is rájöttek, hogy az információhoz jutás nehézsége is befolyásolja. Minél nehezebben jutok az információhoz, annál inkább biztos, hogy az az információból szinapszis fog keletkezni, vagyis kreativitás építő kocka az agyamban. Erre egy példát mondok, mindig szubjektív példát fogok mondani, elnézést kérek. Én motiváltan nem tudom miért, már gyerekkorom óta a görög istenek érdekelnek, a teogónia, az isteneknek a származása. És volt egy Múzsák című magazin, abban egy cikk sorozatot írtam fiatal koromban, a görög istenekről. Külön az alvilág, a tenger, az Olympusnak az istenei, és közben ugye elhatároztam, hogy én magam rajzolok az Olympus istenekről, egy eszén rajzoltam egy sorozatot. Akkor még nem volt internet, nyilván el kellett mennem a Szépművészeti Múzeum könyvtárába, és mi addig keresgélni az antik szobrok között, hogy melyik lenne jó, ahogy én elképzelem ezeket az isteneket, egy portrét, egy néhány vonalas portrét rajzolni róluk. És kérem szépen, itt van egy néhányat betettem, mert soha nem fogom elfelejteni most már ezeket, hogy a British Múzeumban van a Knidoszi Déméter, vagy hogy a Louvre-ban van a Versailles Diana, vagy a Ludovisi Múzeumban, Rómában található a Junónak egy... Nyilván ezek az európai kultúrával kapcsolatos szinapszisok, amik megmaradtak az agyamban, mert nagyon nehéz volt hozzájutni az információt. Ha akkor lett volna internet, és én a képkeresővel keresem ezeket a portrékat, már másnap elfelejtem, hogy melyik múzeumban volt ez vagy az. Így viszont egy picikét műveltebb lettem, hogy tudom, hogy a Ludovisi Múzeumban például található ez a híres szobor, és így tovább. Kérem szépen, az információ robbanás, amit mutattam a mobiltelefonnal az elején, ugye oda vezet, hogy a mindenféle környezetváltozás a géneket megváltoztatja. De ilyen rövid idő alatt, néhány év alatt, vagy egy évtized alatt a gének nem fognak megváltozni. Az idegsejteknek a működése, hogy most más a tudásnak a szerkezete.
Tehát a viselkedés mintáknak a szintjén történik a mutáció. Ez pedig érdekes dolog, ugye a tudáshoz jutás környezete megváltozott, és ezek a mutációk mentálisan hatnak. Ez különböző dolgokhoz vezet. Addikció, ez a függőség. Ugyanúgy lehet a webtől függeni, mint a drogoktól. Érzelmi elsivárosodás, minél inkább a digitális környezetben vagyunk. Érzelemszegénység, ide mindjárt egy érdekes dolgot mondok a szerelemről is. Depresszió, deviancia, izoláció, identitásvesztés. Ugye? Korvinuszos hallgatók nem nagyon tudták a magyar identitásokat bizonyítani, hogy ők annyira ismerik a magyar történelmet, földrajzot. És az identitásvesztés ugye szekták kialakulás és terrorizmushoz vezet. Amikor Kubában voltam, egy spanyol nő kísért minket a Tudományos Akadémia vendégeként, és elmentünk többek között az ő lakására is, és egy félvér kislánya volt. És a kollégám, aki spanyolos, elbeszélgetett vele, kislány hamar megnyílt, azt mondja, hogy gyűlölöm az anyámat. Azt mondjuk, miért? Hát mert összeállt egy négerrel, és én most se nem fehér nem vagyok, se nem néger. Nincs identitása a gyereknek. Ezekből, ha ott Kubában ott lett volna az iszlám állam, ez a gyerek egyből bemasírozik az iszlám államba, mert nem voltak gyökerei, azt sem tudta, hogy mit csináljon, frusztrált volt. Vagy beszippantja egy szekta. És akkor azt mondja, hogy a kis közösségek felszámolódnak, ugye? Mert ugye a Facebook és a digitális közösség. Tehát a nemzeti identitás és az értékek eltűnése pedig gyakorlatilag ezen keresztül a kreativitás csökkenéséhez vezet, ami önpusztulással egyenlő. Még egy dolgot a love chemistry-ről. Biztos hallották már arra. Egy ember élete során, nem tudom, egyszer, ha szerelmes. A love chemistry az, ugye, hogy azonos a kémia, tehát, hogy mind a ketten érzik ugyanazt egymásnak. Ez nagyon ritka, mert általában csak az egyik érzi a másik iránt ezt a dolgot, meg összekeverik a szexel, stb. A love chemistry pedig nem más, mint szaglás, ahogy a Frank Tamásék kimutatták. De olyan szaglás, amit a pacemakerek irányítottak. Tehát nem a parfümjét érzem a páromnak, mert ugye meg is változtatja, hogy nyilván nem a parfümbe szerelmes valaki, hanem az ő bőrének az illatát, amit nem tudok azonosítani, mert tudat alatt történt, egy erős érzelmi motiváció hatására a pacemakerek a szagló idegeket szabadították fel, úgyhogy belevésődött 10 millió idegsejtnek a tüskegyöngy kapcsolatával, annak az, és csak annyit tudok, nem tudom azonosítani a szagot, akit szeretek, csak annyit tudok, hogy vele akarok lenni. Most nem mással. Ez az egy érzés, ami biztos, hogy a szerem, és ezt hívják love chemistry, hogy mind a két oldalról megvan, akkor ez tökéletes. De ilyen egy ember életben egyszer, ha előfordul, 10 000 közül a valószínűség egy, hogy két ilyen ember tud össze találkozni. Mert ez nem 7 éves lebomlás, mint egyébként a szerelemben. És ugyanez van, amikor emocionális hatása a tudat alatt a pacemakerek egy földrajzi helyhez kapcsolódó érzelmi motivációt szabadítanak föl. Ez lesz az identitás tudat, vagyis a hazaszeretet. Ha nagyon hasonló a love chemistryhez a biológiája, hogy működik. És akkor képes meghalni az ember a hazájáért, ahogy nagyon sokan megtették a múltban. Itt vannak az addikciót, még egyszer figyelmeztetem, hogy megdöbbentő jeleneteket lehet a magyar metrókon is látni. És mi a teendő? Ez a kérdés. Akkor mit csináljunk, hogyha így változik a környezet? Azt mondjuk, hogy 4 dolgot tehetünk a fiatalságért. Az érzelmek gazdagítás, ez a legfontosabb dolog. Mert a spacemakereket, tehát a szintetizáló, szinkronizáló sejteket, ugye az érzelmek tudják megmozdítani. A második az aktív részvétel, elkerülhetetlen mindenféle oktatás és tanítás során. Ez is nagyon rossz, amit én most csinálok, hogy előadást tartok valakiknek. A nemzeti értékek, az erkölcs és az etikával összepárosítva előtérbe helyezése, és az élő kis közösségek fenntartása. Nézzük ezeket egyenként. Az érzelemgazdagítás már fiatalkortól, tehát olyan művészeti élményeken keresztül kell tanítani a gyereket, ami katartikus élménye, tehát vagy sírni fog, vagy nevetni fog. Mert az biztos, hogy szinapszisok fognak keletkezni az úgy fölfogott információk következményeként. Tehát kreatívabb lesz a gyerek. Művészeti nevelés nagyon fontos, a színjátszás,
az előadó művészetek, képzőművészetek, irodalom, történelem és a filmművészetnek a megismertetése a gyerekkel, vagy a fiatalokkal. Azt mondta ez a Frany Tamás, hogyha rajta múlna, ő ilyeneket tenne általános iskolába, nem pedig matematikát, vagy informatikát, mert azt később úgy is megtanuljuk, mint szükséges segédeszközt. Ahhoz, hogy először is kreatív legyen, tehát működőképes legyen az agya, és effektív, és új gondolatai tudjanak támadni, ahhoz az érzelemet kell gazdagítani, mégpedig ilyenféle módon. Nagyon fontos, és együtt van az egyes-kettes, az aktív részvétel. És itt nagyon én visszautalnék a híres kínai bölcsnek a tanítására, ugye? Ha elmondom, elfelejtem, ha elmondod. Ha megmutatod, akkor lehet, hogy megjegyzem, de ha megengeded, hogy csináljam, akkor megértem. Itt van ugye az aktív részvételnek a fontossága. Egy katartikus élményt a művészetben megszázszorozza, ha a fiatalok részt is vesznek ennek az előállításában, és nem csak passzív néző befogadóként viselkednek. Beleértve a játék fontosságát, és nagyon-nagyon fontos a felnőttkori játék, ezt az egyetemista fiataloknak mondom. Bernard Shaw mondta, ugye, hogy nem azért felejtünk el játszani, mert megöregszünk, hanem azért öregszünk meg, mert elfelejtünk játszani. Az élő kisközösségek fenntartása. Maga Freund is azt mondta, hogy ő nem internetellenes, és én is azt mondom, a világ legnagyobb csodája az internet, amit valaha létrehozott az ember, az emberiség. De a netezés mellett, tehát a digitális közösségek mellett, vagy sokszor már, ha az addikció, akkor annak ellenére, az élő kisközösségek fenntartása, újraszervezése fontos. Tehát ez lehet mindenféle kórus, zenekar, néptánc, ami köthető, még olyan is kell legyen, hogy köthető legyen a nemzeti értékekhez. Tehát amikor színdarab, akkor magyar színművet vigyenek. Ha tánc, akkor magyar néptánc legyen. Ha kórus, akkor magyar népdal legyen, vagy magyar zene legyen. Szakkör, sport, ide sorolnám a cserkészetet. Fantasztikus jó a gyerekeknek. És a nemzeti értékek oktatása, ezt hagytam a végére, mert ugye ez a hungarikumokhoz köthető már lassan. És ebben az erkölcs és az etika szerepe. Itt is mondok szubjektív élményeket. Amikor gyerek voltam, meg volt nekünk egy Petőfi összese. És abban ugye gyönyörű rajzok voltak. Valamiért engem ilyen borzongatóan megfogott az, hogy Hunyadi Lászlót lefejezték, és hát háromszor vágott oda a hóhér, és még mindig életben volt, és fölállt, és ez valahogy ez egy olyan emocionális élmény volt már gyerekkor, amikor olvasni se tudtam, csak a képet néztem vizuálisan, hogy azóta, ha én a Szent György térre megyek, nekem beugrik ez a jelenet, hogy itt történt ez a dolog. Vagy apám gyakran szavalta nekem, amit ő iskolába tanult, hogy sűrű, sötét az éj, dühöng a déli szél, jó Budavár magas tornyán az érckakasz csikorog élesen. Azóta különösen este, ha Budai Várra nézek, mindig eszembe jut ez a sor. És ugye a királynak a lelkiismeret furdalása, hogy lefejeztette Hunyadi Lászlót, és börtönbe vetette Mátyás királyt. És azt a vége úgy van ennek a kis résznek, ugye, hogy most lopja életét Kanizsa, Rozgonyi, Sebestyén, ugye ők megszöktek, és aztán később visszajöttek Szilágyi Mihállyal Mátyást megkoronázni. És akkor szemem előtt van az, hogy igen, ezen a bástya falon valahol, hol ereszkedtek ezek le? És akkor ezek a tudások megmaradnak, nem esik ki. Nem felejtem el. Ez én vagyok középen, néhány évvel ezelőtt. A nagyszüleim, a nagyapám, aki Szabó volt, Úri Szabó, ahogy Hofi mondta, ugye, Úri Szabó, ő ugye népiskolába járt még. De 77 évesen ezt szavalta szó szerint Arany Jánostól a hamis tanút például, sok más dolgot is, szó szerint. Mindig így föltette, hogy állj elő, vén Márkusz, vedd le a süveget, hadd süssön a fény galambősz fejedet. És akkor megesküszik a vén Márkusz, föltartja a három ujját az égre, és esküszik Atya, Fiú, Szentlélek hármas istenségre, hogy az a föld, amin ő áll, ugye, az nem tartsai birtok, ladányi határa. Az ugye körös tartsa és körös ladány veszekedett, hogy kié az a föld.
Ez pedig az öreg hamisan esküdött, és ő tudta, mentális rezervációval élt, egy darab ladányi, egy darab tarcsai földet tett a csizmája alá. És azt gondolta, hogy az Istent át tudja ezzel verni. Megesküdött arra, hogy ha hamisat szólok, se földben, se mennyben ne lehessek boldog. Föld kidobja testem, ég kizárja lelkem, ama sebes örvény hánytorgasson engem. És mit ad Isten, hogy egy év múlva meghalt, a temetésen föltámadta, hulla, és belevetette magát a körösbe, és hát vízi kísértet lett belőle. Ugye, aki úgy ijeszgeti a halászokat, hogy oldjak-e, kössek-e, ugye, és akkor mondja a nagyanyás, hogy ne hallgassatok rá, mert ha old, mind a kettő bajt okoz, ha old is, ha köt is. És azt mondja Arany János, hogy ne hallgassatok rá, mert kötni, összekötni hálótok egy bokba, oldni széjjel oldaná hosszan a habokba. Halkan imádkozva evezzetek itt el, s ne mondjatok esküt, hanem igaz hittel. Hát kérem szépen, ez annyira belevésődött nekem gyerekkoromban, hogy a nagyapám, aki 77 éves volt, szintén őszfehér haja, és így elszavalta, ez egy hosszú költemény, szóra-szóra, annyira megtanulták ezt iskolában, hogy eszembe nem jutna bármikor is hamisan esküdni, mert tudom, hogy az Istent nem lehet átvágni, akármilyen mentális rezervációval élek, ahogy a vén Márkus. Tehát idáig jutottam, és akkor elhatároztam, hogy a Corvinuson bevezetem a Hungarikumok és Örökség Menedzsment című felsőoktatásba, ugye elsőként egy ilyen tantárgyat. Nézzük meg, hogy ez hogy történik. Itt van a két tantárgy, és 2007-től most már ugye megvan, hogy itt a mi egyetemünkön is lehet majd ezt oktatni, Hungarikumok és Örökségvédelem címmel. Mi az oktatási cél egy ilyen tantárgynak? A helyi identitás tényezőinek a rendszerezése, újra rendszerezése, mert mindent tanultak a gyerekek, de valahogy ugye ez elfelejtődött. És még egy pillanatra visszaszaladok. Igen, erre a képre. Elfelejtődött. Ők tanulták ezt, mert nem igaz, hogy Arany János nem tanulják meg, stb. Minden benne van az általános iskolai tananyagban, de ugyanúgy elfelejtem, mint ahogy én mondtam, a matek, fizikai, kémia dolgokat, ami ugye nem erős érzelmi, tudatalatti inicializással kötődött meg, mint szinapszis. Itt van a magolás. Ezek 450 pontos gyerekek voltak, nyilván megtanulták a magyar történelmet, földrajzot, irodalmat, leérettségiztek. Oda jöttek, el is felejtették. Tudnék, ha magolok, és én a tudatommal akarom kényszeríteni magamat, hogy megjegyezzem azokat a dolgokat, akkor azt két hét múlva, két hónap múlva, maximum egy fél év múlva elfelejtem. Ez garantált. Mert a tudat nem tudja kényszeríteni, hogy 10 millió tüskegyöngy kapcsolat jöjjön létre. Az csak a szinkronizáló sejtek tudják. És hiába magolok, megtanulom a vizsgára, van, aki két nap alatt fölkészül szépen egy vizsgára, de két hét múlva el is felejt minden szinte. Nem tudja. Tehát én gyakran már elcsodálkozom, hogy ez hogy nem tudja, azért, mert bemagolt a szegény gyerek, mert őt ez nem érdekelte. Különösebben úgy, mint sajnos ugye engem a kémia vagy a fizika, annak ide nem érdekel, de érdekelt a történelmi irodalom, és ezeket megtanultam, és egyéb dolgokról is hoztam információkat magammal. Tehát ezt még elfelejtettem volna, hogy miért van ez, hogy lehet ezen segíteni. Az egyetemen újra kell rendszerezni ezeket a dolgokat, de már tudatosan rájuk hatni, hogy próbáljanak meg, nyilván ha ők nem is, de a saját gyerekeikkel úgy viselkedni, hogy ők kreatívok lehessenek. Vagy szintén kreatívok lehessenek. Tehát a helyi identitás tényezőnek a rendszerezése, menedzsmentje, védelme, abból már meg is lehet élni egy országban, az identitástudat, ami a hazaszeretet alapja, erősítése céljából. Ez pedig már itt vagyunk az aktuál politikánál, amikor azt mondjuk, hogy európai vagy nem európai. Magyar nemzetállam kell, vagy nem kell magyar nemzetállam. Ugye a tegnapi miniszterelnöki beszédre hadd utaljak vissza, ahol világos az állásfoglalás, hogy nemzetállamra szükség van a magyar kultúrára, a portugál kultúrára, a görög kultúrára, és így tovább, mindegyikre külön-külön szükség van, mert ezek együtt adják az európai kultúrát. A tantárgynak a szerkezete itt található, és ezen végig szaladunk. Veszem a hallgatókkal például a magyar nemzeti értékeket. Ebben a védett állatok vannak, növények, nemzeti parkok. Tehát két olyan személyiség van, akik a magyarságnak hatalmas hírnevet vertek a világban,
Egyik Puskás öcsi, a másik pedig egy Lovacska. Ugye ezt tudjuk, ez a 20. századnak a hatalmas nagy hatása volt. Vagy az erdélyi kopó, ami már kiki duvadnak nyilvánították a románok. Rengeteg érdekesség, és Ruda Pithecus Hungaricus. Minden Pithecus 2-3 millió éves, ez 15 millió éves, ilyen csak a mesében van. Rudabányának a paleontológia szentélyének kell lenni, kellene legyen úgy, mint Jeruzsálem, vagy Róma, vagy Vatikán. Sajnos nem az a Rudabánya. A világ legnagyobb melegvízű forrástava. És sorolhatnám, rengeteg nemzeti érték van, amit tudni illik. Magyar gazdasági értékek között rengeteg dolog van szintén. Vannak ugye szörnyű dolgok is, mint az atombomba, de végül is egy tudományos csúcs teljesítmény az is. Kürtös kalács, dinamó, szóda, a prezi, fiatalok találták ki, világhíres, legalábbis Amerikában. Magyar kulturális értékek tárháza igen-igen gazdag. Itt ugye a filmművészetről leszoktam a gyerekeknek játszani, például a Körhintából a táncjelenetet, amihez hasonló operatőri és rendezői bravúr kevés van a világ filmművészetében. Vagy a valahol Európában, amikor az öreg játsza a Marseille-t, a szalajztott gyerekeknek, az elvadó gyerekeknek, hát ahogy fölkelti a művészetnek a megjelenése a Marseille-ben, mert az nem akármilyen himnusz azért, ahogy fölkelti ezeknek az elvadó gyerekeknek a figyelmét és szinapszisokat alakít ki a agykérgükben. Hát ez fantasztikus, a valahol Európában ez az operatőri rendezői megoldás. Településmarketingről is ugye beszélek nekik, hogy ezeket az értékeket, amit helyben föltárunk, hogy lehet a településmarketing során felhasználni. Többek között ugye a hungarikumokat is. És a hungarikumok marketingje külön előadásnak a témája. Különböző dolgokat veszünk, jó megoldásokat. Amikor megvan mindene, mint az agárdi pálinkának. Az agárdi pálinka elég tőkerős ahhoz, hogy New Yorkban megjelenjen. Boldogkővárja, Bódvalenke nem elég erős volt ahhoz, hogy bárhol megjelenjen. És mégis ez sikertörténet. Nézzük meg, mit találta ki Boldogkőváraján. Azt mondja, Közép-Európa, de nem Európa, nem a világ, egybefüggő, legnagyobb, egybefüggő, kisbetűvel van, de lényeges betű, nyilván van ennél nagyobb ólomkatona gyűjtemény is, de egybefüggő talán nincs, ezért unikum. Ezért helyi érték, ezért alkalmas arra, hogy a település marketingben is megjelenjen. Bódvalenke, 100% roma lakosság, abszolút halmozottan hátrányos helyzet, semmi reményük a kibontakozásra is. Mégis, a bódvalenkei gyerekkórus Brüsszelbe és Nyugat-Európába lépett, cigány gyerekkórus. Mi oda ment egy nő Pestről, aki elkötelezett volt, helyi bajnok, és azt mondja, hogy oda hívta a roma festőket, Bulgáriától, Törökországon át, mindenhonnan, és mondjátok el, gyerekek, öregbácsik, hogy mi itten a legenda, a bódvai sárkányról, a hegyeről, az esztramosról, és elmondták, és ezek a festők megfestették, és azt festették meg, amit a gyerekek meg az öregek diktáltak. És ezek aztán nem tették tönkre, mint a Ruda Pithecus lelőhelyét a helyiek, hanem ők maguk, a idegenvezetők, és büszkék rá, és ugye ő a festett falu most Magyarországon. Mint Romániában van az a bizonyos temető, ahol ugye a fejfákra humoros dolgokat írnak, a vidám temető. Itt van egy festett falunk, ami egyedülálló. A Magyar Örökségvédelem állami intézményrendszeréről is van szó, itt a nemzeti parkoktól kezdve, ugye a világörökség helyszínig, az Európai Uniós földrajzi árujelzős védelemet álló termékek, az eredet megjelöléses oltalom alatt álló termékek, hogy lehet ezt ugye megszerezni, hogy lehet a hírbe bekerülni, hogy lehet a magyar termékek közé bevinni egy-egy helyi értékünket, tehát erről szól ez az előadás. A hungarikumok törvényt pedig külön ismertetjük, mégpedig olyan szempontból, hogy a hungarikumokról szóló törvény megvalósítása során a helyi értéktárakat hogyan kell, a helyi értéktárbizottságot hogyan kell létrehozni, ők hogyan továbbíthatják az értékeket a megyei értéktárba, és aztán a hungarikumbizottsághoz.
Azon szó esik a település arculati kézikönyvről is, ami most ugye egy nagy kihívás az önkormányzatok számára, hogy mi legyen benne, hogy legyen benne. A szemináriumokra pedig meghívunk ugye külsős előadókat, hogy ők elmondják, hogy egy-egy adott konkrét hungarikummal mi a helyzet. A Hungarikum Szövetség segít nekem ebbe, és maga a helyettes államtitkárság a Földművelési Minisztériumból. A hungarikumoknak itt adok egy rövid definícióját is, tehát csúcs teljesítmény kell, hogy legyen, és olyan produktum, ami lehet termény, termék, vagy heritage, örökség, vagy valamilyen szolgáltatás, amelyről mind külföldön, mind belföldön a magyarság jut az emberek eszére, a magyarsággal tudják azonosítani. Eljöttek például a PIK szaláminak a kereskedelmi igazgatója, rengeteg érdekességet mondott, hogy hogyan érlelik, mi a szalámi mesternek a feladata, hogy választja ki, hogy mi az, amit már lehet szállítani, és megérett a szalámi, milyen húsok vannak benne, például szamárhús, nem tudom, hogy tudták-e. Most már. Tokai kereskedőháznak a marketing igazgatója eljön, hoz kóstolót, azt nagyon szeretik a hallgatók megállapítani, hogy most ez az a szó jobb, vagy az az a szó jobb. Eljön a Béressepnek a főmérnöke. Kérem szépen, azt tudjuk, hogy a Béres József hogy találta föl a Béressepet? Ő Kisvárdán dolgozott a Szeszipari Kutatóintézetben, és a burgonyából előállítható szesszel foglalkozott. És azt látta, hogy egyik parcella burgonya, amit ő ültetett személyesen, és egyforma volt, azonos időben, azonos éghajlat, egyik satnya volt, mellette meg jó. És el nem tudta képzelni, mi az oka. Megvizsgálta a burgonyákat, és kiderült, hogy a satnyában hiányoznak bizonyos mikroelemek. Na miért? Hiszen ő ültette mind. Akkor megnézte a talajt. Kiderült, hogy a talajban hiányoznak. Hát kérem, mi történt itt? És akkor azt mondja a főmérnök, szépen elmesélte a Béres dolgokat, hogy ha Szentgyörgyi Albert ma akarná kivonni a szegedi paprikából a C-vitamin, nem tudná kivonni, mert nincs benne. Mi megesszük a zöldségeket, egészségesen étkezünk, bio piacra megyünk, megesszük, és azt higgyük, hogy most megettük a zellert, a répát, most ennyi mikroelem, ez jutott a szerve, az nem jut bele. Miért nem jut bele? Mert a szerencsétlen növény, akinek ezeket föl kéne venni, nem tudja fölvenni, mert a talajban nincs már. Ugye évszázadokon keresztül Magyarországon az Alföldet elöntötte a Tisza, a Duna, kiáradtak a folyók, a hegyvidék nem volt szabályozva, mindig hozták a hegyvidékről az összes elemet, és leterítették az átéren, ugye a hordalékban, és utána azt tavasszal beszántották, a növény fölvette belőle az összes mikroelemet és azokat, amelyek vitaminoknak az előállításához kell. Most nem veszi föl. Műtrágyázzák ugyan, de makroelemekkel. Foszfát, nitrát, műtrágyát kapnak. A mikroelemek, amik az immunrendszerünket védik a különböző immunhiányos betegségek, hiányoznak ezekből a növényekből. Hiába eszek akármennyi almát, vagy van, nincs benne az, aminek benne kéne, hogy legyen. Muszáj béres cseppet enni, és ugye én kipróbáltam sokszor, soha nem leszek beteg, amikor szedem a béres cseppet például, hogy ilyen reklámot csináljak neki. Nagyon érdekes volt az előadása. A karcagi birka pörkölt, ugye ez is ugye vitatott, a Hungarikum Szövetség összeveszett a hungarikumokért felelős államtitkársággal, hogy például a karcagi birka pörkölt, meg a lovas íjászat az miért magyar, miért csak, hát hiszen Közép-Ázsiában mindenütt csinálnak ilyet, és ugye vannak elvi ellentétek köztük természetesen, de érdekes, ugye a hosszú lábszárcsontok is benne vannak, és ugye annak is megvan az oka, hogy keverjük, akkor azok a csontok is segítenek az üst alján és a keverésben, a pörkölt keverésében. A Gundelnek az igazgatója eljött. Nagyon érdekes dolgokat mondott, hogy hogy kell menedzselni egy ilyen patinás éttermet, ahol rengeteg magyar nemzeti érték, gasztronómiai érték született. Pető módszernek az egyik koordinátora eljött, hogy a Pető módszer miért fantasztikus, és mit tud csinálni a handicap gyerekekkel. Eljött maga Kürti Sándor, aki a Kürt módszert kitalálta. És ő is ugye elmondta, hogy egy japán menedzser adott nekik tanácsot, a 80-as évek elején alakultak, rengeteg informatikai cég volt, és hát ők is széles portfóliót akartak, mindenféle szervízzel foglalkoznak. Kérdezte a japán menedzser, hogy mennyi szolgáltatásuk van? 12? Azt mondja, rossz. Egy legyen. Hát ezt hülye gondolták. Hát széles portfólió kell. Tovább csinálták, küzdöttek, vegetáltak. Eljött egy év múlva, azt mondja, mennyi a portfólió?
12. Ti menthetetlenek vagytok, mondja a japán menedzser, és ott hagyta őket. Na, azt megfogadták. Kiválasztották a sok szolgáltatás közül, ugye, az adat restaurálásnak, tehát az adatmentést. Azzal egybe jók voltak. Mit ad Isten? Összedűtötték New Yorkban az ikertornyokat. És ők adták a legalacsonyabb árat, jó helyen voltak, jókor, nagyon nagy tudással, mert arra az egyre fókuszáltak. 3000 valahány kompjúternek a fizikailag megsemmisült kompjúter hardveréből helyreállították az adatot. És olyan hatalmas sikerük volt, ami viszi őket azóta is tovább, és a világ informatikai élvonalban benne vannak. Eljött a Beke Farkas Nándor, fantasztikus, szubjektív, nagyon jó előadást tartott a cigányokról, ő maga, mint fő cigány, ugye, és a cigányzenére. És itt mondok el valamit, hogy hogy válogatják ezeket. Nagyon érdekes, hogy se kottájuk nincs, se a karmesterük, úgy vonószenekar. Amikor én gyerek voltam Sárospatakon, oda jártam iskolába, hát jártunk inni a kocsmába, ami tilos volt, minden olyat csináltunk, persze. Kis kocsmába, a Bodrog partján halászlevet ettünk, és egy cigány ember szolgálta föl az ételt, aki egyébként hegerülni is tudott. Úgy hívtuk, hogy Józsi. És mondtuk, hogy Józsi, játsz valamit! Kérem szépen, eljátszotta a Hacsatúriának a kard táncát. Háta mögött volt a hegedű, és úgy húzta. Ezeknek Isten adta, tehetségük van. És ilyen emberek vannak a száztagú cigányzenekarban is. És aztán eljött Paplacinak a fia, ő az elején, aki mondtam, hogy senki nem ismerte a fiatal közül Pap Lászlót, aki szerintem a legnagyobb magyar sportember, mert még Puskás öcsi azért mégiscsak a könnyebb utat választotta, hogy diszidált és világhíres lett. Pap Laci is lehetett volna a világ valaha ért legjobb boxolója, ha a profi világot meg tudja hódítani, de nem engedték ki a kommunisták, és ő mégis hazajött. És a nehezebb utat választott, hogy több generáció olimpiai bajnokot és boxolót fölnevelt. Tehát ő szerintem a legigazibb, legkiválóbb magyar sportoló, ezért hívom meg a fiát mindig, hogy beszéljen az apjáról a fiataloknak. Volt, hogyne, igen, de lehetett volna profi világban. A magyar beat, ugye eljön a Benkő László. Nagyon szépen beszél az Illés Omega, emlékszik az idősebb generáció, hogy amikor először szakítottak az angol beat zene majmolásával, és megszületett a magyar beat zene. A Törlei Pezsgő menedzsere, termékmenedzsere jön, nagyon, a Lévai Ferenc, hát én nem is tudtam, hogy Magyarország halászati nagyhatalom. Magyarországon találták föl ugye az élőhal szállításának, a vonaton történt szállításának a módját. Magyarországon találták föl a haltenyészeteket, hogy kell működtetni, a pisztánk tenyészetet, mint Herman Otto nevéhez fűződik. Rengeteg érdekes dolgot mondott a magyar pákász hagyományokról. Van egy jegyzetem, az Unipub most egyelőre még a Corvinuson, ez hozzáférhető, és a végén ugye egy dolgot még mondok, van egy Szabolcska Mihálynak a Grand Café, egy költeménye ugye a hazaszeretetről, messze-messze idegenben, mesebeli tündérkertben, egy párizsi fogadóba történik, hogy ott vigadoznak, és van egy csoport magyar, akik nem vigadnak. Az emberek ugye nevergélnek, beszélgetnek, de ők arról nem tehetnek. És azt mondja a végén, hogy tudja a jó mindenható, mi is azon sírnivaló, hogy a ménes ott delelget valahol egy csárda mellett. Tényleg mi ezen a sírnivaló? És akkor erre, ha engedjék meg, megint egy szubjektív példát mondok, és ezzel fogom majd befejezni, ezzel a képpel. Volt egy pár évvel ezelőtt egy dokumentumstáb valamelyik tévécsatornánál, akik ugye azt vizsgálták meg, hogy akik magyarok kimennek külföldre, lehetőleg minél messzebb, és karriert csinálnak, elmentek hozzájuk, és hát meginterjúolták mindenkit. Volt egy vállalkozó, aki csődbe ment Magyarországon, és kiment Tájföldre, Bangkokba. És nagyon jól bejött az üzlete, következő évben a felesége a két gyerekkel kiment, ott iskoláztatták őket, nagyon jó anyagi körülmények közé kerültek Tájföldön, majd a harmadik évben kivitték a szüleiket is. És a stáb kiment, a tévéstáb, mindenkivel beszélgettek, a férfival, az asszonnyal, a gyerekekkel, hogy hát hogy érzed magad, hogy mindenki szuperlatívuszokban beszélt, szuper, jó, mindenünk megvan, jól érezzük magunkat, stb. Stb. És akkor a végén maradt a papa, a nagypapa, a mi generációnk, mármint az enyém, sorry. És akkor azt mondja, hogy ővel is beszélgettek, azt mondja, hogy és elégedett tetszik itt lenni? Jó itten?
azt mondja, gyönyörű, hát tessék megnézni, milyen szép helyen lakunk, a szomszédok aranyosak, itt gyönyörű a kert, ilyen trópusi kertünk van, és az idő is milyen kellemes, azt mondja, tessék megnézni most is, milyen jó az idő, pedig február van, és akkor hozzátesz, hogy otthon ilyenkor esik a hó, és a szemes sarkában elmorzsolt egy könycseppet. Köszönöm.